Mire figyeljünk a megfelelő nyílászáró kiválasztása esetén, ha éppen most építkezünk? Második rész. Ha a nyitást kiválasztottuk, a következő kérdés, amivel foglalkoznunk szükséges, hogy hány rétegű üveg és milyen típusú keretszerkezetet válasszunk az ablakok mellé. Számtalan üvegezésű ablak közül válogathatunk a piacon. A több rétegűtől a biztonsági üvegen keresztül az UV-szűrés és a csökkentett átlátható, mattosított üvegek közül. Ha körültekintően választunk, nem csak a legnagyobb komfortot nyújtó ablakot, de a legenergiatakarékosabb, sőt a legbiztonságosabbat építhetjük be a helység adottságától függően. Mik a főbb szempontok? Tartsa a meleget és ne engedje be a hideget és fordítva, ezáltal csökkentve a fűtési és hűtési számlánkat. A hőszigetelt üveg, amit más néven termoüvegnek is nevezünk, 2 vagy 3 rétegű üveget jelent. Az üvegtáblák légmentesen vannak ragasztva, köztük argongáz szigeteléssel vannak kitöltve, így hőszigetelési funkciójukat nagyszerűen képesek ellátni. Legyen kellően fényáteresztő, vagy éppen állítsa meg a túlzott fény beáramlását. Több rétegű üvegezésű legyen, ami biztonságot nyújt, nehezebb betörni és a zajt is jobban szűri. Több rétegű biztonsági ablakok 2 vagy több síküveg összeállításából egy vagy több víztiszta vagy színes fóliával készülhetnek. Ez növeli a rugalmasságukat és szilárdságukat. Tehát ha az üveg összetörik, akár akarva vagy akaratlanul, a törött részek a fóliára ragadnak, bepókhálósodnak. Csökkentik a sérülés lehetőségét, de egyben nehezítik a behatolást is. A legtöbb műanyag ablak ilyen üveggel van ellátva alapból. Biztonsági kategóriájukat tekintve az üvegek vastagsága a mérvadó. Természetesen minél több rétegből áll az ablak üvegezése, annál nagyobb az energiahatékonysága. Tehát ezen a téren nem érdemes spórolnunk, gondolva a jövőnkre is.